Én az Anna, a Judit, a Marika és az Adrián nevében köszöntelek nagy szeretettel benneteket. Nagyon készültünk erre a napra. Egyik szemünk sír, a másik pedig nevet, hiszen az egyik, a csoportunk egyik fele elballag, a másik fele viszont itt marad velünk. De tulajdonképpen elválni nem fogunk, hiszen itt vagyunk egymás mellett, és a kerítésen keresztül megbeszéltük, hogy tartjuk a kapcsolatot, illetve én azért be fogok látogatni az órákra is, elmegyek és megnézem őket, ugyanúgy, ahogy az első csoportomnál is tettem. Hát azért meggyászoltuk, bevalljuk őszintén a gyerekekkel közösen ezt a pillanatot, mert hát hogy mi lesz a vége, még nem tudjuk, hogy sírunk vagy nevetünk, de reméljük, hogy nevetünk egy jót. Azt gondolom, hogy most tudatosodott bennünk is az, hogy eljött az a pillanat, hogy ez a csoport már jövőre ugyanaz a csoport lesz, ami volt. Viszont az összetartozás megmaradt közöttük, a szeretet megmaradt, az emlékek élnek, a pillanatok szintén ott vannak, amire vissza fogunk emlékezni, és minden percét élveztük ennek a három évnek így közösen, de azért nehéz, nagyon nehéz ez a pillanat. Nagyon készültünk, úgyhogy fogadjátok nagy szeretettel tőlünk. Egyben tartjuk a műsort, először lesz az évzáró része, és egybekötve utána a ballagás részével, majd utána egy közös örömtáncot táncolunk, és meginvitálunk benneteket a Csigabibba csoportba, ahol mindenkit, a gyerekeket is és titeket is egy meglepetés vár. Reméljük, hogy fog tetszeni, nagyon készültünk vele, és utána úgy gondoltunk, hogy egy eszem iszont Dínom Dánommal fejeznénk be ezt a szép napot. Köszönöm szépen! Elindultam egy fűszálon, hogy a világot megjárom. Csigaút, csigaút, ki tudja, hogy merre fut. Feljutottam jó messzire, fűszállának közepére. Uram, fia, ott az út, nagy hirtelen visszafut. Körbe mentem a fűszálon, nem jártam be a világot. Csigaút, csigaút, most már tudom, hova jut. Réges-régen, mikor Csigabiga megkapta házát, még nem viselte hátán. Tessék, Csigabiga, itt a házad. Boldogan járt a körbe-körbe, szarva
macskáit nyújtogatta, úgy csodálta a szép kis házat. Ugye kis virágok, szép, nagyon szép? Igen, nagyon szép. Csigaháza, hófehér, csigabiga belefér, folyosója csavaros, kívül-belül csavaros. Csingilingi csengetek, kis virágok, keljetek, ide szállnak kis pillangos, boldog szép napot kívánta. Jön a tavasz, szép kikelet, kocsi a már közel már. Ügyezik a sok szép fát, előbúj a kis hóvirág. Hogyha ragyog a nap mosolya, akkor kell a ibolya. Csendben szólunk, csendben élünk, messzire száll a illatunk. Zümi, itt vagyunk, ide szállnak, illetünk oda szállni. Sok királyra rákadunk. Négyecske vagyok, zümmögbe dolgozok, teletöltöm a talmas kutatom. Virágporral, csillogó aranyjal bejárom az egész világot tavasszal. Katica bogárka, jaj de szép, jaj de szép, rajtad a kabátka. Olyan színű, mint a pipacs, hét gomb is van rajta, netán a Szabó pös pipacs szilmaiból válta. Ez be a házadba, kedvetnek a barázsak. Mit képzelsz? Csupa virágporos a lábad, még összekoszolnád a házam. Menj el innen. Gyere, bújjunk el a virágok kertjébe. Thank you.
Gyűjtögetek már a térre. Mi vagyok a hangya gyerek? Hogyan cipelgetek? Én vagyok a hangya gyerek. Hangya vagyok, nem dagadom, egész nap csak szorgoskodok, teszek, veszek, sietek, nem előzzek meg a többiek. Hangya vagyok, kicsi szorgos, észrevétlen, igen dolgos. Biga-biga, hangya tojást tőriztem a napot, közben jött első, eltévedtem. Hogy húzódjak meg a házaddal. Mit képzelsz? Csupás sára a lábad, még összekoszolnád a házam. Menj el innen. Meg a lába tojásaimat hadd tegyem be. Még azokat sem, menj utadra. Megyek tovább, hogy a kis állatok békén hagyjanak. A szüszmálá, olyan vétonya ulá, leddel óta folyton ászunk, meddel mett a tiszi szányunk. Csupa hitetes a világ, másik minden kicsi világ, nincsen gimbal még a fákon, sekinekkel mit csináljon? Hová menjünk, merre szálljunk, hideg szélben, kivel játszunk? Csúnya sáros már a mező, lomtalan már minden elbúr. Esik az eső, fütyül a szél, nincsen virág, négy szót levél. Jaj, de ázunk, jaj, de fászunk, egy kis napot pont találunk. Te azt tűntél, merre repült, mindent után méterült. Hetíti a tűn, teret oltan, mert meghaltunk mi itt hóban. Thank you.
vagyok a tücsök, Nóri muzsikálni szeretek, ezért kedvelnek az erdei gyerekek. Muzsikus a mesterségem, dicsőség ez nem is szégyen, aki nyáron engem hallgat, még télen sem hagy cselben. Jaj, csigabiga, kientötted a vizet a lyukamból, kérek engedje a házadból. Mit képzelsz, ez nem szállod a mennyelében? Marni. Bóbita, bóbita, jár. Táncol, körbe angyalok ülnek, béka hadak fúvaláznak, sáska hadak hegedülnek. Bóbita, bóbita játszik, szárnyatik és a madacra, ráhozik én neki csókot, röptek és kikacok, és szárnyusztok kis állatok, miért szomorkodtok? A szívtelen csigabiga nem engedem a házába, pedig olyan szépen kértünk. Gyertek, menjünk el a csikákhoz. Szervusz, csikabiga, szervusz tavasz tündér. Hallottam, te tény, elmesélték a kis állatok, amiért mi ilyen gonosz voltál, elvarásolnak. Nőjön a hátadra a házad, viseld éjjel nappal, télen nyáron, csiribú, csiribá. Csikának a hátára nőtt a háza, azóta is a hátán viseli a házát. Elszállnak a gyermekével, a
Ötletem, hogy ezentúl mi lesz már. Komolyabb leszek, mert komoly a gyerek, a iskolás. Szépen elballagunk, kinőttük az óvodát. Tulajdonképpen én várom az iskolát. Itt is jó játszani, de vár rám sok új barát. Hol tartom lesz, és a toltartomban lesz egy ceruzát. Csöndesebb is leszek, úgy könnyebb a tanulás. Tulajdonképpen én várom az iskolát. Szőke barna óvó nénik szépen, köszönöm a sok csodás csodát. A játékokat elvárom.
Thank you.
kezdeményezésként egy ilyen közös nagy táncra hívnánk benneteket. Kérjetek föl, akit szeretnétek, drágáim. Az lesz? Oda megyünk Nórihoz, nem tudom, anyával meg nyerjek fel, jó? Mit csinálsz? Hazamérte hallottam, hogy nem tudom. Amit elvesztettük, van buborék. Itt vagyunk a bubinek. Gyere, fújjad! A prosecco már biztos rátőd! Darabból csúsz!